A maradék polgári ismeretek hiányosak a nyársba, karóba húzás végrehajtása tekintetében. Noha a délszláv ítélkezés még századunk elején, Derekán találta maga körében szakembereket, karózó hóhérokat, akik megőrizték a legnagyobb elképzelhető szenvedést okozó kivégzés módját. Nem mellőzhetjük közreadni ezt a hagyományt szakértő elbeszélők beszámolói alapján. Íme. A 3 métert meghaladó keményfa, lehetőleg tölgyfakaró kérgét a művelethez símára kell csupálni. Kihegyezett végére, ha idő és alkalom nyílik, éles vassapkát kell húzni, s a csúcsától jó méter hosszan olajjal síkosítandó. Jó előre szűkszájú, lyukszerű gödrötás a végrehajtó vagy segédje, amelybe majd beleillesztik a felszerelt karót. A gondos előkészülethez tartozik egy rövidnyelű, kézhez álló, nagyfejű fabunkó. A nézőközönség csak ezután gyülekezik a helyszín köré, előre élvezve a hátrakötött kezű áldozat iszonyatos riadalmát, akinek ebben a véghelyzetében csak annyi kívánsága lehet hóhérai iránt: vezessék majd a karót szívén, tüdején keresztül, minél több életfontosságú szerven át, a rövid szenvedés érdekében. A művelet első mozzanataként hasra fektetik, ha másként nem megy, hasra teperik az embert, s vállára, farára lépnek, hogy ne mozduljon. Ezután mindkét bokájára hurkot vetnek, s 2 segítő hóhér a hurkolt lábakat kétfelé húzza. Ezután a szétvont talpak előtt 2-3 kerek dorongot tesznek keresztbe, s hogy jól gördüljön, azokra illesztik célozva az olajozott végű karót. A hóhér most óvatos kézzel az ember végbelébe illeszti a megvasalt karó csúcsát. Ez a vigyázat nem a biztos fájdalom elkerülését jelenti, hanem a gonoszságot, hogy a nyárs a gerinc mentén induljon a tüdőlebenyek mögött s a vesék között, a szívet is illendően elkerülve, a megrendelők óhaja szerint a hosszú, tartós szenvedés érdekében. Az első döféskor óhatatlan, hogy az érintett tompóra hátrafeszített csuklók alatt rándulva fel ne emelkedjék. A hóhér ezután marokra fogja a beavatkozásra kész bunkót, előbb gyöngéd ütésekkel, majd egyre bátrabban kalapálva a karót vastagabb végén a becélzott irányba. Az eredményesebb munkálkodás érdekében int segédjeinek, hogy a megránduló testet pányvázott bokáinál fogva, lassan, szétveszítve húzzák rá a karóra. Az ember kezdeti üvöltése csikorgássá fajul, amint a nyárs belül a lapockák magasságába érkezik. Az éknek most kissé jobb felé kell elcsúsznia. Ezt a főhóhérnak tudnia kell. S azt is, az olajzott csúszamló farész eltűnése után a jobb váll s a kulcscsont bőre fölött mikor kezd púposodni a vaskúp. Éles késével ekkor utat nyit a hóhér, s alul a bunkó 2-3 ütésével még befejezi az előírt műveletet. A hóhér s az élvezkedő nézősereg diadala, ha az ember még órák hosszat sóhajtozik, csikorog. S a mellkasán láthatók a szív kétségbeesett ütései, még a kiásott föld beissza a szivárgó vér alvat feketéjét.